Őrült teóriák. Lehetetlen, vagy csak hihetetlen? Halló, itt Dodona. Antenna rendszer az ókorban, legendák kardjai, képzeletbeli utazás Írországtól Indiáig, digitális labirintus, kiszolgáltatott emberiség. Van itt valaki? A félelmetes jelenlét érzés. Ősgermán csúcs technológia, okos karkötő és összecsukható hajó. Mindenről és még sok más izgalmas, érdekes dologról olvashatnak a Hihetetlen magazin márciusi számában. Kapható az újságárusoknál. A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. Szeretettel köszöntöm a Hihetetlen nézőit Szűcs Roberttel együtt. Üdvözlöm Önöket! Hát én azt hiszem, hogy amit a múltkor 2 héttel ezelőtt ígértünk, azt mindenféleképpen meg is tudjuk tartani, mint az ígéret szép szó, mert akkor nagyon sokat beszéltünk arról, hogy mindenféle betegségekkel sokkolnak bennünket, és hát itt-ott már előre megmondták, hogy mi lesz a következő járvány, X-betegség, de ezt az egészet azért hozom szóba, mert arról, hogy milyen népesség csökkentési tervek vannak a világon, arról már jó néhányszor beszéltünk a korábbiakban is, és azért is hozom én ezt szóba, mert én az adatokra, a számokra nem mindig emlékszem, de te mindig szoktál emlékezni, és oda akarok kilukadni, hogy túl sokan vagytok, vagy túl sokan vagyunk, és ezt már előszedték nagyon-nagyon ismert politikusok, emberek, nagyon-nagyon. És most kérdezlek, és adom át a szót, mielőtt még tovább mennénk, megnéznénk a nyereményeket, hogy milyen lenne a Földnek az ideális népessége, és ezt, hát nem tudom, Ted Turner, és még nagyon sokan próbálták, még azt hiszem Bill Gates is, hogy mi lenne a mostani sok milliárddal szemben, mennyinek kéne lenni, de erre te biztos jobban emlékszel. Ted Turner, aki egy médiabirodalomnak a tulajdonosa, amerikai milliárdos. Igen. Egyszer egy sajtótájékoztatón, vagy valami riporter kérdezett tőle, amit nagyon jó, hogy erre emlékszem, mármint a nevére is. Igen. Ted Turner úgy jött ki valahonnan, ezt valamit kérdeztek tőle, és erre, de olyan valami iszonyan erőszakosan, és azt mondja, hogy igen, meg kéne érteni, sokan vagyunk, nem kéne így, 1-2 milliárd ember itt bőven elég lenne a Földre. Ennyi? Akkor néztem, hogy ennyit nyilatkozott. Na most várjál, az a probléma, hogy nehogy a kedves nézők, hogy te szoktad mondani, hogy félreértsék, hogy X-betegségről van szó, igen, és a WHO-nak a népességcsökkentési tervei. Nagyon sokan meg vannak róla győződve, hogy ez a kettő, ez nagyon-nagyon szorosan összefonódik. Tehát, hogy ezért történnek ezek a dolgok, és sajnálatos módon ez a bizonyos Covid, ez csak a főpróbája volt ennek az egésznek. A még szörnyűbbnek. Az a baj, hogy akadnak olyan emberek, akiket mi egyébként bemutattunk pár műsorban a bejátszásunkban, igen, például Yuval Noah Harari, bocsánat, mert egyszerre írja, csak Harari, aki egy Izraelben egy kibucban élő egyébként egy nagyon-nagyon-nagyon komoly, egy tudós ember, aki történelemmel, pszichológiával, filozófiával mindennel foglalkozik, fantasztikus jó könyveket írt. Viszont én úgy élem most meg, hogy ő átállt a gonosz oldalára. Klaus Schwabnak, a Világgazdasági Fórum elnökének a tanácsadója, a fő tanácsadója lett. Igen. És hogy ez hogy kapcsolódik ide? Hát a Harari azt mondta, hogy hát amikor szóba került az, hogy hát hány milliárd ember tudna eltartani a Föld. Erről emlékszem, 6 vagy 7 évvel ezelőtt csináltunk egy konkrét műsort, ebben benne volt, hogy a mostani technológiákkal és az akkori, bocsánat, tehát 6 évvel ezelőtt akár 25 milliárd embernek is helyet adhatna, ha nagyon akarnák. Ja. De Harari azt mondta, hogy figyelj, ez iszonyat szörnyűség, az emberi faj, mint olyan, a humán emberi faj, az halálra van ítélve. Mi egy zsákutca vagyunk, innentől kezdve jön a transhumanizmus, át kell alakítani magunkat,
természetesen ez csak azokra a kiválasztottakra vonatkozik, akiknek megvan a megfelelő kapcsolata, és megvan a megfelelő pénzmennyisége arra, hogy ezt meg tudja csinálni. Igen. Most egy ilyen vezető tudós ezt így adja elő, ez borzasztóan szörnyen hangzik, ami azt mondja, hogy hát gyakorlatilag az emberiség egy halálra ítélt populáció önmagában is, bármi nélkül is. Nem kell az, hogy kitörjön egy világháború, kitörjön egy szupervulkán, mondjuk a Yellowstone-ba, becsapódjon egy aszteroida, nem kell, mert mi anélkül is azok vagyunk, tehát az emberi fejlődés jelenlegi módon, ahogy mi az evolúció folytatódott, nem folytatható. És most ez azért aktuális ez az egész téma, mert ez a bizonyos összevetel, nagyon jó, hogy mondtad az elején, ez év elején volt. Tehát ez most januárban volt a világgazdasági fórum Davosban, ahol egyébként mindenki ott volt, mindenki képviseltette magát, és ott szörnyűségeket mondtak el. Az X-betegség, erről majd ejtünk majd egy kicsit később, szóval nem itt hangzott el először, de ők is hivatkoztak erre az X-betegségre, és azt mondták eléggé galád módon, hogy hát sajnos jön egy X-betegség, X-járvány, megint egy olyan vírus törhet ki, nem tudják megmondani, hogy micsoda, de figyelj, azt nem tudják megmondani, hogy ez mi lesz, de azt tudják, hogy 20-szor veszélyesebb lesz a Covid-nál. Igen. Na ez miután a Covid-ba a statisztikák szerint legalábbis 6 millió ember hunyt el, nem mindenki, mert a covidos autóbalesetet oda és oda vették. Igen, mindent ráfogtak. Igen, 6 millió ember, akkor ez már 120 milliót, azért ez már azért egy kicsit nagyobb számról van szó, és ők ezt a legnagyobb természetességgel közlik. És zárójel, Covid betegségben elhunytak, zárójel, és a különféle vakcinák használata után. Szinte minden héten, hogyha valaki figyelmesen olvasva, veszi a fáradtságot, rámegy többfajta ilyen portálra, minden héten találkozik egy ilyennel, hogy utólagosan elvégezték, hogy ilyen következménye volt, olyan ennek, AstraZeneca-nak ez volt, a Pfizernek ez volt, a Modernának ez volt, tehát ez mindenhol elhangzik, ez félelmetes. Na most ők elmondták ezt a bizonyos betegséget, és talán már másik műsorban is már utaltunk erre, hogy hát ha valaki visszaemlékszik rá, nagyon szépen kérem, hogy emlékezzen vissza rá, hogy 2019-ben, amit már szerintem mondtunk, hogy volt egy bizonyos esemény, évünk 2001-es esemény, évent 201-es esemény, amikor tényleg összegyűltek, ott voltak Bill Gates, akkor még nem vált el szerintem, ha emlékeztem szerint a feleségétől, ott volt mindenki, és csináltak egy szimulációs kísérletet számítógéppel, hogy milyen következményekkel járna egy koronavírusnak az elterjedése. Így van. Ez egy valóságos, reális, és nem, ez már talán nem is, mert ez már összefüggéssel, mert tényleg, ez már nem összeesküvéssel, mert ez 2019-ben volt, és hogyha emlékeznek a kedveségek, mindenki szeretné elfelejteni. 2019 végén elkezdődött, 2020-ban pedig berobbant, 2020 február-márciusában már jöttek a Magyarországon is a szörnyű nagy lezárások. Na most, és abban az évben egyébként választások voltak az Egyesült Államokban. Most is igen, most is lesznek választások. Mit tesz Isten? Megint. Most is lesznek így van, pontosan most is választások lesznek. Előtte megcsinálták ezt az egészet, bejelentették. Most egy picikét később, mert nem múlt évben rendezték, ez év januárjában bejelentik a most esedékes, novemberben esedékes amerikai elnökválasztások előtt, de nem csak Amerikában lesz, nálunk lesz önkormányzati választás, Európa parlamenti választás, 4 milliárd ember fog az urnákhoz járulni világszerte ebbe az évbe. Franciaország elkezdve mindenhol lesznek választások, Indiában 1,5 milliárd ember, németek, 1,5 milliárd ember jár az urnákhoz. És mit tesz Isten? Bedobják azt, hogy hát sajnos itt jön egy ilyen valamifajta probléma. És a legrosszabb, hogy a WHO szeretné keresztülverni, itt majd elszórva, de itt szerepel majd a bejátszásokban, és a WHO szeretné keresztülverni azt a tervét, hogy egy mindenható szervezetté váljon, akinek a rendelkezései, az utasításai gyakorlatilag a világ összes országára érvényesek legyenek. És ha ezt meg tudják csinálni, akkor egy beláthatatlan következményekkel jár. Na, mutatom először a nyereményeket. Itt van, kérem szépen, még érvényes a Hihetetlen magazin
külön száma, 6. érzék, természetesen műsorban is foglalkoztunk már ezzel. Itt van a féléves előfizetés, március, őrült teóriák, csak emlékeztetni szeretném a drága jó nézőket, hogy foglalkoztunk ezzel is. 2 héttel ezelőtt. 2 héttel ezelőtt, és akkor itt van a tudatos fejlődés útja, hogyan tovább a bolygón. Hát szóval azt mondja, hogy László Hazánk Ervin. fia László Ervin, egy nagyon fantasztikus tudós, nem Magyarországon élő, de fantasztikus tudós, és hogyan tovább a bolygón. Így van, és ez nem is régebbi kiadás, hogy nem, tudom. persze. Igen. Na jó, hogyan tovább a bolygón? Hát kérem tisztelettel akkor, hogyha már itt elkezdték, én 2 dolgot szeretnék előzetesen mondani. Az egyik az, hogy mondtad, hogy ez nem egészen új dolog, mert hogy a WHO először 2018-ban használta az X-betegség kifejezést, és aztán a közbeszédbe csak akkor került át, amikor már kitört a koronavírus járvány, és ezzel rávilágítottak a világ járványokra való felkészülés szükségességére. Hát azért ez egyszerűen félelmetes. Már egy fontos dolgot tették hozzá, hogy 2020-ban, tehát ahhoz képest, amit te mondtál, egy Peter Daszak nevezetű úr, aki ennek az egész Covid-nak az egyik főszereplője volt, aki ingázott állandóan az Egyesült Államok és Wuhan a labor között. Ő írt egy X-betegség nevezetű tanulmányt. Tehát ő konkrétan tanulmányt írt róla. Tehát nem csak, hogy használta a kifejezést, hanem erről az X-betegségről fölvetette, mit tesz Isten 2 év múlva kitört a Covid-járvány. De most a leglényegesebb az, hogy amit a WHO végre akar hajtani, az minden országra érvényes lenne, olyan szinten érvényes lenne, hogy akár bizonyos esetekben akár a katonaságot is be lehetne venni, hogy azokat az utasításokat betartsák. Igen. És emlékezzünk vissza, mi abban az időszakban nagyon sokat foglalkoztunk 2021-22-ben Covid témájú adásokkal. Jó párat letiltottak, mert mi kimertük mondani az igazságot. Abban rengeteg dolgot leírtunk, és abban szerepelt például, hogy Németországban, egy demokratikus Németországban felmerült egy agybeteg politikusnak a fejében, hogy azokat az embereket, akik nem viselnek maszkot, és 3-szor rajta kapnak az utcán, azt elviszik egy internáló táborba. Egy haláltáborba. Hát itt ez már inkább Amerikában van, ez a haláltábor. Most innentől kezdve ott már nem ezzel rugóznának, nem azzal, hogy nem viselsz maszkot, hanem hogy nem oltattad be magad. Igen. Hát és ha nem oltattad be magad, akkor ellenkezde, így van. Tehát, hogy ezek a dolgok nagyon sok embert megérintett. Van olyan ember, aki azt mondja, hogy neki ez már ilyen bibliai időket idéz. És a legrosszabb az, amit egyébként te nagyon jól céloztál, hogy hát mennyi lenne az ideális, ez majd itt elhangzik, hogy mennyi lenne az ideális a föld népességére. A Ted Turner az volt irányadó, a Bill Gates azért egy picit csak néhány milliárdra akarta volna csökkenteni. Hozzá kell tennem, hogy a jelenlegi népességnövekedés arányában egyedül Afrikában várnak, de ott nagyon durva népesség növekedés, ha nem változik semmi, ott 4 milliárdra nőhet a kontinensnek a lélekszáma, csak Afrikában, de a többi helyen gyakorlatilag nem csak Európában katasztrofális helyzet, Egyesült Államokban is, tehát nem csak úgynevezett a fejlett világban, hogy mondják, most már nem csak kelet-nyugat van, hanem észak-dél is, hanem a többi országban is, tehát ott gyakorlatilag csökkenhet, tehát hogy még lehetne egy emelkedés, már a múlt évben átléptük a 8 milliárdot, tehát még lehet egy emelkedés. De az a legszörnyűbb, hogy nagyon-nagyon sok fórumon nagyon elhangzott, nálunk is egyébként voltak olyan magyar előadók, én minden ilyen jellegű műsort, mindent meghallgatok, megnézek. Volt olyan, amiben azt mondta, hogy hát tudomásul kell venni, hogy igazából tulajdonképpen hát 1 milliárd. Ez már sokszor jelenti. 1 milliárd lenne, amikor ez azt jelenti, hogy 8 emberből 7 megy a levesbe. Igen. Tehát 7 milliárd megy a levesbe. Igen, tehát ehhez képest az összes Földön létezett összes tragédia, amely eddig volt, az kutyafüle, akármilyen természeti katasztrófa, pestis járvány, holokauszt, bármi, az egy incig-fincig valami ehhez képest. És az a baj, hogy ezt a betegséget mostanra minden egyes kutató, aki ezzel a témával foglalkozik, ezt összekötötte a népességcsökkentésre, hogy ennek egyedül ez a célja. És akit majd az első, ha jól emlékszem, valami Peter Midónak hívják ezt az urat, aki nem kell megegyezni, nem ő lesz a kérdés. Ő a római klubnak a tagja, a római klubnak az már kb. 60 éve létezik. Ők elég borús, ők a háttérhatalom egyik ilyen szervezete, elég borús
előrejelzéseket fogalmaztak meg, de amit ő elmond zseniálisan, az szerintem, hogyha úgy gondolod, akkor inkább utána kommentáljuk, mert hihetetlen jól, plastikusan, nyugodtan, de hogyha az ember jobban belegondol, akkor én a végére így néztem, hogy te jó ég. Tényleg ez a helyzet? Na most, ami a járványokat illeti, tudod, én mindig szeretek így utána nézni, hogy pontosan mi, csak arra vagyok kíváncsi, hogy szerinted ez most is így van-e, mert azt mondja, hogy a járvány, mármint az epidemiológiában azt nevezik járványnak, azt az egészségügyi jelenséget, amikor egy ismert betegség egy adott területen az átlagosnál jóval nagyobb számú embert érint. Ez még áll most is? Hát kitaláltak, mert ismertebb járványok voltak annak idején. Az influenza járvány az minden évben van, amikor valamifajta általunk még nem teljesen ismert okból sokkal jobban felerősödik, van egy ilyen hullám, valamikor nagyon felerősödik, erről is csináltunk műsort akkor, amikor volt a hongkongi vírus, volt a dél-kelet-ázsiai vírus, tehát akkor nagyon felerősödött, utána viszont nagyon visszament, tényleg csak elenyésző számba fordult elő. Most már például nálunk azt mondják, hogy nagyon-nagyon sokan influenzásak, nagyon sokan kapták az influenzát, de most már a Covid-nak, az eredeti Covid-nak létezik körülbelül 200 fajta variációja, nem lehet már megkülönböztetni egyébként az influenzától, tehát semmilyen módszerni, ha csak nem valaki egy nagyon apró, nem tudom milyen tesztet csinál, de azzal sem biztos, hogy ki tudják mutatni, mert arra még nincsen kidolgozott teszt, hogy ezeket a variációkat bemutassák. De már azzal már riogatják az embereket, hogy van egy halom olyan betegség, ami viszont elterjedhet. És ami bocsánat, hogy ilyen kifejezés a leggényább a dologban, kitalálják ezt az X betűt. Az X az az ismeretlen, ugyebár valaki foglalkozott matematikával, tudja, hogy X, és akkor az X-nek az értékét kell meghatározni. Erről szól egy egyenlet. És ők galád módon elnevezték X betegségnek, mondván, hogy nem tudjuk, hogy mi lesz az, de még egyszer mondom, legalább 20-szor annyi halálos áldozata van. Ha nem tudod, hogy az micsoda, fogalmat sincs, hogy ez a vérzéses láz lesz, vagy bármifajta általunk ismert betegség, akkor honnan tudod, hogy mennyi áldozatot fog szedni? Hát onnan tudod, hogy már megint csak régóta dolgoztok ezeken a dolgokon, és mint akkor gyakorlatilag az nem derült ki szerintem a Covid-dal, hogy laborszökevény volt, tehát hogy véletlenül szökött ki, vagy tudatosan terjesztették el. Én az utóbbinak a híve vagyok, tehát én úgy gondolom, hogy ez tudatos volt, hogy ez nem véletlenül. Így van, és ez egy főpróba volt egyébként. Ez volt a főpróbája, és ez engem már akkor is megrémisztett. Na most, hogyha elgondolom, hogyha most ennél lehet egy 20-szor, de lehet 50-szer, 100-szor, akkor már az, amikor annó szintén bemutattuk a Vírus című filmből, illetve megmondta, ha jól emlékszem, abban 2 milliárd áldozata volt egyébként a földbolygón, tehát már ezzel riogatnak bennünket. És mondom, egyre több ember, aki az életét erre áldoz és ennek a kutatásával foglalkozik, meg vagy győződve róla, ez az X-betegség, a WHO-nak ez a döntéssorozata, amely tényleg az egy tiszta diktatórikus intézkedéscsomag lenne. Itt majd benne lesz, hogy Amerikában lenne a legsúlyosabb, Amerikában polgárháborús helyzethez vezethetne, Amerikában van néhány 100 millió fegyver magánkézben, tehát ott azért érdekes helyzet alakulhatna ki, de sajnos ez van, tudomásul kell venni, hogy mindent megtesznek annak érdekében, megint megrémítsenek bennünket. Nem elég a jelenlegi helyzet, az orosz-ukrán háború, a bevándorlás, a migráció, a gender, az összes dolog nem elég, na akkor most jön még egy, hogy... És pontosan abban az évben, amikor az Egyesült Államokban választások lesznek, pont előtte annyival, mondom, akkor egy kicsit ugyanúgy, mint 4 évvel ezelőtt megcsinálják, és akkor ennek is tudható volt, hogy ezért is győzött például a Joe Biden, és most mindent megtesznek egyébként emellett a Trump ellen. Tehát annyi eljárás folyik ellen, ami ember ellen még ezen a világon nem folyt, de ez demokratikus. Tehát ez minden demokratikus, itt nincs semmi. Nálunk is, akik csak Magyarországra nem fogunk belemenni, mert nem szoktunk, de azért nézzék már meg, hogy azért hogy néz ki a nagy demokratikus Amerikában, amikor valakit el akarnak lehetetleníteni. Tehát tessék egy kicsikét gondolkozni, egy kicsikét reálisnak. Na jó, akkor azért mindenféleképpen tudod, én mindig mondom, hogy jöjjenek a képek, de azért eszembe jutott még az is, hogy és a WHO-ról, mert
van olyan, amit én nem hallottam, mert közzétettek egy listát, hogy tényleg milyen betegségek okozhatnak világjárványt. Hát az, hogy ebola, meg ilyenek, azt tudjuk, meg nem tudom, légzőszervi szindróma, meg Covid, meg SARS, ezt is tudjuk. Igen, vírusi láz, igen, meg Zika vírus. Zika vírus, így van. Tehát ilyet én életemben nem hallottam, hogy azt mondja, lassa, vagy lassza, láz. Igen. Az is ilyen, és akkor azt mondja, hogy Marburg vírusfertőzés, meg azt a NIP, azt nem mondtad, meg azt mondja, Rift Valley láz. Na jó, hát ezt közétették ezt a listát, de tulajdonképpen ez is az, hogy mindenek ellen védekezni kellene már előre, és hogy akkor azért hoztam ezt a listát, hogy akkor most ott tartunk, amit mondtál, hogy mi is ez az X, senki nem tudja, de minden esetre, hogyha már mondtad az influenza járványt, meg mindent, hát ez annak idején, hát azt direkt megnéztem, hogy 1918-19-re emlékezhetünk, már úgy értem írományokból, ott volt a spanyol nátha, és pandémia volt, aztán jött a koronavírus, szóval nem sorolom én ezt el, mert egyrészt annyit nem is tudok, de a Magyar Tudományos Akadémia közzétette, hogy a tudósok szerint ilyen mindenféle felkészüléssel, meg nemzetközi összefogással, meg járványügyi felkészültséggel minimalizálható a járványok elterjedése, és különféle dolgokkal, most beleértve az oltástól kezdve mindent, igenis meg lehet óvni az embereket. Na most, hát ha akarom, akkor ez egy pozitív dolog, hogy fel tudunk készülni rá, ha akarom, egy negatív dolog, hogy most a Tudományos Akadémia emberei is azt mondják, hogy hát bizony itt megint lesz minden. Hát a spanyol nátában azért mondanám, egyes becslések szerint 50, más szerint 100 millió ember vesztette igen. az életét, írtózatos nagy szám, lényegesen több, majdnem 20-szor annyi, vagy 15-ször, vagy 16-szor annyi, mint amilyen a Covid-ben összesen elmúltak. Tehát, és az ellen se tudtak semmit tenni. Ja. Szerintem az egyik bejátszásban is szerepel, csak én utána olvasom és néztem, hogy rengeteg sok orvos mondja, epidemiológiával foglalkozó, tehát járványtannal foglalkozó orvos mondja, kérem szépen, oltásokkal soha egyetlen járványt nem sikerült megszüntetni, semmit nem sikerült vele. Lehet, hogy egy bizonyos védett rétegnél, vagy egy veszélyes rétegnél, tehát annál esetleg lehet, hogy valami fajta okozott valamit, de igazából ennek soha nem volt semmi következménye. És erre sincsenek tekintettel, egyébként ugyanúgy folytatják a dolgaikat, és most, ha meghallgatjuk ezt a Peter Middolt, hát ez sokkal amikor... De várjál, hogy az oltásokat, de hát azért a hímlőjárvány, meg a gyermekparalízis, meg mit tudom én mi azért az oltásokkal, meg a torokgyík, azért ott az hasznos volt, figyelj, csak nem akarok mellé menni. Igen, csak itt az a probléma, hogy ezeknek a vírusait, amit szerencsére nagy részben a világ nagy részén teljes egészében kiirtották, csak szigorúan titkos, azt hiszem a 4. vagy nem tudom milyen fázisú, tehát biztonsági fázisú laborokban, ezek ott vannak elrakva, szépen lefagyasztva, ezeket nem semmisítették meg sehol. Ha véletlenül megint előkerülne egy ilyen valami vírus, az pokoli következményekkel állna, mert az emberiség már nincs fölkészülve rá. Tehát azóta már mit tudom én, amióta ez elkezdett, így van, de lejárt már azóta már fölnőtt egy vagy két generáció, akinek ez, és arra abszolút halálos lehet, tehát ettől félnek egyébként, hogyha megint kiszabadul valahonnan, valamilyen laboratóriumból egy ilyen valami, gondatlanságból, véletlenül. Ne, hát ez ilyen amerikai stílusú véletlen, hogy bocsi, véletlenül belőttünk egy rakétát az esküvőben, meghalt 180 ember. Széttárja a kezét, bocsika, szióka, puszóka, és ezzel el van intézve. Meghalt 180 ember, az egész család, akik ismerték, a rokonok, ismerősök, hát ez van, hát most így jártál. Na de te szörnyen hangzik, nem? Hát akkor nézzük. És az a baj, hogy ezzel kapcsolatban körülbelül ugyanez a hozzáállás, mert hogy a műsor végére ki fog derülni, hogy gyakorlatilag minden egyes ember, aki elmondja, megszólal, vagy figyelmeztet rá, azt mondja, hogy szeretnék 1-2 milliárd emberrel, de van, aki ennél egyébként sokkal lejjebb megy, lemegy 100 millióra, meg volt olyan, aki már 20 milliónál tartott, de ez az 1 milliárd, mondom, hogy minden 8 emberből 7 megy a kukába, és 7 milliárd ember eltűnik a föld felszínéről, hát azért eléggé borzasztó. Na jó, hát akkor amiről beszéltünk, most akkor nézzük meg. Római klubnak az egyik tagját halljuk akkor. Igen, mert hogy túl sokan vagytok, felkiáltójellel a végén. Tessék!
or another, we are so far, globally, we are so far above the population and the consumption levels which can be supported by this planet that I know in one way or another it's going to come back down. So I don't hope to avoid that. I hope that it can occur in a civil way, and I mean civil in a special way, peaceful. Peace doesn't mean that everybody's happy, but it means that conflict isn't solved through violence, through force, but rather in other ways. And so that's what I hope for. That we can, I mean, the planet can support something like 1 billion people, maybe 2 billion, depending on how much liberty and how much material consumption you want to have. If you want more liberty and more consumption, you have to have fewer people. And conversely, you can have more people. I mean, we could even have 8 or 9 billion probably if we have a very strong dictatorship, which is smart. Unfortunately, you never have smart dictatorships. They're always stupid. So, but if you had a smart dictatorship and a low standard of living, you can have it. But we want to have freedom and we want to have a high sentence, so we're going to have 1 billion people. I hope that this can be slow, relatively slow, and that it can be done in a way which is relatively equal, so that people share the experience and you don't have a few rich, trying to force everybody else to deal with it. So those are my hopes. I mean, these are pretty pessimistic hopes, but I mean, that's what lies ahead. Szóval ez a kedves úriember 1-2 milliárdról beszélt, hát most ha akarom, ez pozitív, ha akarom negatív, ha akarom optimista, csak negatív lehet, de hát ő úgy beszélt róla, mint egy ilyen, hogy is mondjam, egy békés elmozdulás. De a legfélelmetesebb az volt, hogy egy ilyen joviális urat meginterjúvolnak, esetleg ezt a véleményét, ezt egyébként a főáramú médiában is le tudják adni, mert ez olyan, de ebben mi volt benne? Hát 1 milliárd lenne a kívánatos, hát igazából lehetne talán még 2 milliárd is, de hát ha mi úgy gondoljuk, hogy 8-9 milliárdan is szeretnénk lenni, hát akkor nagyon nagy áldozatokat kell hozni, ahhoz csak egy diktatúra kellene, amire ő azt mondja, hogy hát egy jó diktatúra kellene, bár én tudom, hogy nincs jó diktatúra, tette hozzá, tényleg nincs jó diktatúra, tehát hogy a túróban lehetne egy diktatúra jó, csak egy diktatórikus körülmények között lehetne élni. Tehát magyarán ő azt mondta, és képzeld el, hogy mi lesz akkor, amikor az egész emberiségnek felteszik ezt a kérdést, hogy mit akartok. Akarjátok azt, hogy legyen egy réteg, aki jól fog élni, és legyen egy olyan, hogy itt nálunk olyan megszorítások lesznek, ahol az 50-es évek jegyrendszere kutyafula ahhoz képest, semmi, mert hogy egyszerűen a Föld nem rendelkezik annyi olyan készletekkel, nincsen semmi, nincs olyan kitermelhető annyi nyersanyag, ami kellene ez a fejlődéshez, Magyarországon is számtalan ember elmondja. És akkor ehhez mi szükséges? Hát egy globális nagy járvány. Igen. Amire nagyon jó volt, úgy most, hogy mondtad, hát véletlenül kiengedtük. Véletlenül kiszabadult, ezt azóta se bizonyította be senki. Senki nem foglalkozik vele. De azt mondják, hogy gondatlanság volt, meg nem figyeltek oda. De az amerikai izmozott a kínaiakkal, hogy ha kiderül, hogy onnan van, akkor itt mit tudom én, 200 milliárd dolláros kártérítés vagy valami. Kínaiak mondták, hogy gyerekek, a ti embereitek dolgoztak itt a laborban. Pontosan. Jó, bocsika, akkor ne beszéljünk róla többet. Így van, hát igen, nincs véletlen, vagy ha van, az véletlen. De ez tényleg félelmetes volt egyébként a dolog, és én mondom, attól félek, itt majd szó lesz arról, hogy nagyon sok helyen volt, hát az egyik másik műsorban is foglalkoztak, hogy de ez tényleg nem kacsa. Hát Ukrajnába mindenfajta mászálok voltak. Azért mondom, hogy 2 tucat valami volt, ennek egy része, ami azon a részen van, azokat nem szerelték le. Azokat szerelték le gyorsan, amit az oroszok elfoglaltak. Igen. Tehát azon a
a két Donetszk és a Luhanszki népköztársaságban. De azért a rendkedvéért tett hozzá, hogy ott milyen kísérletek folynak. Na de ott a legvadabb kísérletek folynak, erről persze. Majd itt lesz a bejátszásnál, de ez igen, teljesen nyilvánvaló volt egyébként, hogy ott olyanokkal tudnak folytatni, ellenőrizetlenül. Azért ez is jellemző egyébként. Mármint az amerikaiak. Az amerikaiak, hogy oda mennek, ott vannak egy országba, és abban az országba ott csinálnak ilyet, hogy eldugják úgymond a világ szem elől, igen. És itt a közelünkben. Ezek a biolaborok, ezek a titkos ilyen laborok, ezek itt vannak egy határnak a másik oldalán. Hát határosak vagyunk Ukrajnával. Hát itt vagyunk a határ másik oldalán, és nem tudjuk, hogy mennyire van Kárpátaljától, hol van a legközelebbi, és nem tudjuk, hogy mennyit szereltek, és nincs olyan messze, mint Wuhan. És emlékszem, bemutattuk egyébként itt, hogy amerikai politikusok nyilatkoztak, és ők elmondták, hogy igen, az első fontos feladatunk, hogy ezeket a laborokat leszereljük, és biztonságba vigyük, szállítsuk el. Még most már le se tudják tagadni. Ja. Az oroszoknak rengeteg valami volt, begyűjtöttek olyan mintákat, próbáltak ott mindent megsemmisíteni, és azt mondták, hogy itt nagyon komoly, olyan vegyi és biológiai fegyverek kutatása, vagy anyagokkal kísérleteztek, amelyet egyébként nemzetközi egyezmények tiltanak. Erről ennyit. Tehát... Na jó, hát akkor következik egy amerikai orvos, hogyha jól emlékszem, meglehetősen sarkos véleménnyel, de azt tudom, mert arra emlékszem, mikor megnéztem, hogy hát nem nagyon jó véleménye van az egészségügyi világszervezetről. Ez az Amerika igazi hangja, a Real American igen. Voice, ebből America's Voice. Tehát Real Voice, igazi hangja. Igen, ugye Amerika igazi hangja. Tehát, hogy azért, hogy nehogy azt higgyük ám, hogy Amerikában mindenki olyan teljesen agymosott és teljesen, hanem ott aztán egyre több ember ébred rá arra, nem csak arra, hogy nem járt ember a Holdon, igen. meg gyík emberek köztünk vannak, meg ilyesmi, hanem a valóságos dolgokra egyre többen hozzák föl, és egyre többen félnek, és én szerintem ott félnek a legjobban ettől az egésztől, mert ott 500 millió vagy 520 millió fegyver van magánkézben. Ja, igen. Minden, egy emberre másfél fegyver jut, tehát ugye a gyerekeket teszem, hogy mindenkinek legalább 2 fegyvere van. Engedély, persze, természetesen. Hát erre mondta annak idején Leslie Mandoki, hogy micsoda ország, vagy milyen Európa, hogy Amerikában mindenkinek engedéllyel lehet fegyvere, itt meg csak a bűnözőknek. Igen. Engedély nélkül. Na jó, de egyébként, ha már itt mondtad, most nem filmszakadás, hanem a WHO-ról azért mondom, hogy nagyon jó, hogy elmondtad, csak mint rádiós füllel, ez az Amerika igazi hangja, ez talán egy kicsit arra utal, hogy volt egy Amerika hangja. Van igen. Egy ilyen rádióállomás, hát akkor... Lehet, hogy már fel is újították ezt. Na lehet. Na jó, akkor... Ja, egyébként, bocsánat, és ez az úr, aki elmondja, tehát hogy csak a kedvesnézők úgy jegyek képbe, ő belgyógyász is, de epidemiológus is, igen. Tehát járványtanár is foglalkozik. Tehát nem csak egy olyan valaki, tehát nem egy fogorvos nyilatkozik ebbe a témába, hát hanem egy olyan, akinek ez a szakterülete. Tessék! EcoHealth Alliance, led by Dasick, who is a PhD virologist, he wants to have a library of biological threats and then countermeasures. Including vaccines. Well, you know, in 2020, he published on Disease X that they could use new technology and, in a sense, design a vaccine even against theoretical threats that didn't exist. Now the UK is announcing they have a Disease X lab underway working on this. We can't fall into this grip of fear. I think what we need to do is we need to cut government ties with NGOs. The National Institutes of Health is funding Peter Dasick. He spent over $250,000 of our taxpayer dollars flying back and forth to Wuhan while they were engineering SARS-CoV-2. It's got to stop. Pull out of the WHO. We don't need them. I don't need them as a practicing doctor. They are grabbing far too much potential power, binding by international law. They want dominion over all plants, animals, and humans. Their ability to declare, health, climate crises, agricultural crises. Did you hear closely aligned daughter of Klaus Schwab at the World Economic Forum? She's suggesting that we go into permanent lockdown. It's not just a question of you don't need, as a medical practitioner, this World Health entity telling you how to treat your patients and how you cannot treat your patients. To the contrary, you need them out of the way. It led to unnecessary hospitalizations and deaths. My estimate is, Frank, 2/3
of 1.2 million 1.2 million deaths, 6 million hospitalizations of COVID could have been avoided with early multi-drug treatment. In terms of these further vaccine developments, based on what we've seen to date, based on the practices of these big pharma companies, is there any reason to believe this will come out better? No, there should be a complete moratorium on messenger RNA, genetic vaccines. There's never been a vaccine that ended a pandemic, and clearly safety first before they're ever rolled out. Igen. Hát azt hiszem tanulságos volt, amit ez a drága jó ember mondott, de hát szóval itt, amiről már a korábbiakban is beszéltünk, hogy a Covid halálesetek, oltás utáni dolgok, ezt most én nem ismételném meg, de a WHO tevékenységének is köszönhető ez, hogy ilyen sok haláleset jött. El is hangzott meg, most már egyre inkább megjelenik mindenhol. Igen, de most gondold az ember hogy álljon hozzá 2024-ben, hogy te elmondtad, hogy 2018-ban megszületett ez az X-betegség elnevezés. Aztán a Peter Daszak az azt mondta, hogy írt egy tanulmányt róla. Tehát igen. Már volt egy X-betegség, ez abban az évben volt emlékeztetőül, amikor dühöngött a Covid-járvány. De ő már akkor már előrevetítette már egy következő betegségnek az eljövetelét. Igen. Ők egyébként itt ebben a műsorban, és ez a két úr, illetve hát csak a Midó beszélt a legtöbbet, ő azt mondja, Midó, bocsánat, ez a, hogy hívják, Dr. Peter McCullough, ez ő beszélt erről, de ők attól félnek, és ezt majd a későbbekben még ha lesz rá időnk, akkor bemutatjuk, hogy attól félnek, hogy olyan intézkedéseket fognak hozni, amelyek diktatórikus állapotokat idézhetnek elő, de mondom, ők Amerikára helyezik ki a hangsúlyt, ott lehet ezt a legvadabbul megoldani. Igen, na hát akkor én azt hiszem, hogy mindenféleképpen akkor menjünk tovább, jó? Hát említettük 2018-at is, meg említettük a 2020-at is, de hát akkor, várjál, a következő bejátszás, tehát hogyha már így fölkeverik, az két rész rosszható. Igen. Az egyik az olyan, mint a BBC elmondja nekünk, mint a BBC reklámfilm lenne, igen. És utána jön egy úr, aki elmondja, hogy egy kicsit kritikai hangvétellel elmondja, hogy mit is jelentenének ezek a dolgok. Az a baj, hogy az úgynevezett nagy médiumok a világban a legnagyobb ilyen médiumok, azok szajkozzák ezeket a dolgokat, mondják az embereket, és az a baj, hogy azok az olyan műsorok, amit Magyarországon ilyen műsorok vannak, azok sokkal, de sokkal kisebb lehetőséget kapnak. Igen. Tehát, hogy sokkal kisebb a nézettsége, sokkal kevesebb emberhez jut el. És éppen ezért a nagy médiumok részéről megy a szörnyű nagy agymosás. Pedig, ahogy mondani szokták, az, hogy minél több ember mondja, hogy igaz, az nem biztos, hogy igaz. Na nézzük akkor. Delicate task of protecting the nation's health. This is one of the laboratories at Porton Down where scientists are analysing current threats, new variants of COVID, for example, and trying to identify new ones. Inside these purpose-built labs, more than 200 scientists working for the UK Health Security Agency are helping to develop and test vaccines against a range of diseases. It's vital work to keep us all safe. We've got in many respects the toughest job in the world, which is to protect health against infectious diseases and environmental hazards. And it is tough because we know that the risks of new and emerging infections, including those of pandemic potential, is increasing. For decades, scientists at Porton Down have been involved in medical research, as well as the work on chemical and biological warfare, for which the centre is perhaps better known. Additional preparations for Disease X have also taken place thanks to funding from the Bill and Melinda Gates Foundation, which helped the Coalition for Epidemic Preparedness Innovations to invest millions in a startup with Gerata Thin Film Inc. to create under-the-tongue vaccine wafers for needle-free vaccines. CIPI's mission is to fund the development of rapid response platforms to develop vaccines against Disease X and develop mRNA vaccines that can be given to children and the unaware like candy. Now they've got the vaccine, they can roll out the virus. Make no mistake, plans have been in the works for years. How do we know? Because as usual, the elites have told us about their intentions in advance. It's called revelation of the method.
a dark occult practice in which the elite subliminally broadcast their plans to humanity and then take the lack of resistance to be implied consent. The global elite have been meticulous in their planning for the rollout of Disease X. Szóval itt az új vakcina, ismét előjött Bill Gates, aki hát úgy jóságosan segíti idézőjelben mondva a kísérleteket, tudjuk, hogy ez a jóság mit jelent, és neki milyen hasznot hoz. És hát ugye az döbbentett meg engem a legjobban, hogy ugye új vakcina, kísérletek, stb. De ezt már a gyerekeknek is lehet adni, és hogy jobban be tudják adni, a cukorkába is bele tudják tenni, hogy a szegény gyerek is szopja be, és hát ez tulajdonképpen úgy derült ki számomra, hogy előre eltervezték ezt az X-betegséget, mint ahogy szó volt róla, és a mondat második fele, hogy most újakat is terveznek, már még az X, de még már utána. Persze. Egyébként a felnőtteknek azt is mondta, hogy nyelv alá. Nyelv alá, igen. Tehát oda nyelv alá, hogy ne kelljen, ne legyen meg ez a kés érzéset, hogy szurkálnak. De nem beszélnek arról egyébként, amit te nagyon jól mondtál, hogy így beszélgetünk közben, hogy mennyi mellékhatása volt persze, egyébként. Hát hogy mondom, hogy minden héten találkozhatunk ezekkel a különböző kutatásokkal, amiket most már nem tudnak megkerülni. Ja. Hozzá kell tenni, tehát a félreértések elkerülése véget. Én nagyon hiszek abba, hogy ez az mRNA-s technika, amit alkalmaztak, amire a Karikó Katalin Nobel-díjat kapott, ez a technológia, ez nagyon sokat fog segíteni az emberiségnek. Illetve megint jön az összeesküvés, nagyon sokat fog segíteni az emberiség annak a részének, aki a kiválasztottak közé tartozik, és aki meg tudja majd fizetni ezt az egészet. De már valóban születnek olyan szerek, ráknak bizonyos típusait hát már igen, simán gyógyíthatók. De azt nem engedik. Igen, várjál, de azokat már kísérleti jelleggel próbálják. De a vakcinákról, 2020-21-ben elmondtuk, általában ha nagyon-nagyon fölgyorsítják 5 év, ha normál körülmények között, akkor egy ilyen gyógyszerek, a teljes tesztizőszak minden 10 esztendő. Pontosan. Na most itt ennél a gyógyszerél, amit a Covid ellen bevetettek, ott teljes 3 hónap volt ez az idő. Hát ez az. Vagy utána 5 hónap, és utána elkezdték alkalmazni. Ott igazából az volt a probléma, hogy a maga a módszer az valóban nagyon jó, csak miután nem tudták felmérni a szövődményeket, nem tudták felmérni, hogy kire milyen hatást fog gyakorolni, ezért beadták. És most gondold végig, először volt első oltás. Hát jó, az még nem elég, de akkor legyen... már elmondtuk a másodiknál, hogy 7 centség már, bocsánat a szóért, hogy egy következő, mikor még nem tudtuk. Jött a harmadik, akkor az már csak egy ilyen booster, tehát egy ilyen erősítő valami legyen. Aztán jött a negyedik, és most már mondják, hogy kezdjék el beadatni az 5-et. És esetleg még az influenza. Igen, várjál, és ennek például Magyarországon is, ez így ment lefelé. Tehát bizony. Akkor volt egy halomolyan ember, a fiataloknak egy nagy része, akire egyáltalán nem volt veszélyes, semmifajta veszélyt nem, ők azért oltatták be magukat, hogy el tudják tudni menni szórakozni. Most gondold végig egyébként, hogy most milyen következményekkel járhat. A WHO-nak megvan az a rendelkezése, hogy az egész világra, tehát most akarják ebbe az évbe, tehát ez nagyon friss dolog. Most akarják az első fél évben még alá akarják iratni azt a világ összes országával, hogy azok az intézkedések akkor kötelező jellegűek legyenek. És hogyha tényleg milyen következményekkel járhat, megint összeomlasszák a világgazdaságot, sokkal, de sokkal jobban, sokkal, de sokkal több áldozata van. Igen. És gondold végig, hogy milyen hatással fog lenni magára az emberekre, mennyire még jobban elidegenednek. Meg is tudjuk mutatni. Igen, de hogy mennyire elidegenítették már most is az embereket. Hát szörnyűséges, látom a környezetemben mindenhol világban, hogy az emberek annyira eltávolodtak egymástól ezzel a home office-szal, az otthon dolgozással, egyáltalán annak inkább szerintem csak hátránya volt. Meg a karantén. Meg a karanténán, de most olyan karanténokat tudnának, ezt fogjuk bemutatni majd a következő képbejátszásban, hogy ott olyan karantén van, hogy ott tényleg a szövetségi katonai erőket kivezényelhetik. De ezt máshol is megcsinálták az Európai Unióba. Az Európai Unió Ursulával az élen, aki ugye SMS-ben rendelte a néhány milliárd vakcinát, és újra akarja eltetni magát, hát akkor hoznak egy ilyen rendelkezést, hogy gyerekek, itt nincs mese, ha mi nem akarjuk beoltatni magunkat, bocsánat, hogy ezt most így személyeskedve elmondom, de mi nem oltatjuk be magunkat, egyébként annó, de ha nem akarnánk, akkor irány a
a tábor. Na jó. Hát akkor... És nem úttörő tábor. Nem úttörő tábor, és nem is cserkész. És nem is cserkész tábor, hanem hát egy haláltábor. Ahogy nagyon jól fogalmaztál. Na most hát beszéltünk már erről, hogy Ukrajnában ugye egy csomó laboratórium van, na akkor biofegyverek gyártására is alkalmas, de akkor nézzük a következőt, hogy minden beleférjen a mai műsorba. You know, the Pentagon and the DoD have been working feverishly on other biological weapons, strains, and gain-of-function research in the 24+ biolabs that are located in Ukraine, which is one of the main reasons why the United States is fighting so hard to, quote, defend Ukraine. It's not about defending the Ukrainian people. It's about, you know, protecting the illegal bioweapons gain-of-function labs that exist in Ukraine. So the plan is they'll take these new bioweapons that they developed in Ukraine or perhaps with the People's Liberation Army in China, and they'll release them on the world. And this may have already happened, by the way, or it could be happening soon. And then with controlling the media and, of course, censoring anyone who disagrees, they will push out this massive fear propaganda, you know, COVID Part 2, or it's not going to be called COVID, but who knows, like, you know, Ebola, AIDS-bola, bird flu-bola, or whatever, you know, hemorrhagic fever of some kind, Marburg-bola. Anyway, whatever it is, they're going to push it out there, and it's going to be far worse than COVID ever was, and they're going to have all kinds of footage of, you know, people bleeding out of their eyeballs and so on. And look, oh my God. And they're going to say vaccine mandates. And any local jurisdiction that says, oh, hell no, they're going to invoke the WHO. They're going to say, oh, well, the feds will say, we signed a treaty with the WHO. You are required to push mandatory vaccines because this pandemic is so much worse. You know, good thing we signed a treaty, you know, for public safety and all that. And by the way, part of this public treaty is that the WHO can order local law enforcement to go round people up who are unvaccinated and throw them into what will essentially be death camps, but they'll call them isolation camps, you know, for your own safety, but they'll be death camps. Szóval Covid második rész, röviden vagyok. Mondom, oltási kötelezettség, begyűjteni táborokba az embereket, mert a tervezett világjárvány még sokkal rosszabb lesz. Ez a címében is benne volt. De, hogy milyen lesz a következő X-betegség, amit talán ugye beszéltünk arról, hogy még senki sem tud. Figyelj, gondolatjel, vagy igen? Figyelj, mi szerintem 10 évvel ezelőtt mutattuk be először tényfeltárásként, amikor igen. Most tényleg, és nem fényezem magunkat, tényleg, akkor azzal a témával, vagy ezzel a témakörrel ilyen szinten csak is kizárólag mi foglalkoztunk. Igen. Bemutattuk a FEMA, vagy hogy angolul mondják a FEMA, de igen. FEMA úgy van írva, FEMA táborokat. Ezeket a táborokat, amiket Amerika szerte létrehoztak, igen. Akkor az emberekben már felmerült, még Trump előtt vagyunk. Tehát jóval Trump előtt, még Obama, az Amerikai Egyesült Államok elnöke. Millió számra gyártottak hullasákokat, és hatalmas nagy ilyen műanyag koporsókat. Az amerikai ilyen tényfeltáró újságírók elmentek, levideózták, meg lehetett látni, ott álltak 100 000 számra. És akkor felmerült az emberekbe, de miért is hozták létre, vagy miért csinálják ezeket? Miért csinálják ezeket a FEMA táborokat? Vagy ez most milyen célt szolgál? És hogyha valaki úgy megpróbálja, akkor ezeket a kis, amiket mindig mondjuk a pázűnek a kis darabját összerakni, akkor ez már akkor elkezdődött, csak akkor még az egyéb területekben még nem készültek föl. Nekik sokkal több idejük van rá, mint nekünk. Ők, ezt is elmondtuk, években, évtizedekben, akár évszázadokban gondolkodnak. Ők már akkor elkezdték, igen. Tehát megvannak, már maguk megvannak, amiket itt a képeken, meg a következő beállításban képeken lehet látni, azok a FEMA táboroknak egyébként a képei, igen. amik megvannak. És nem családfelállítás. És a WHO egy úgynevezett közbiztonsági egyezményt szeretne aláíratni a világ országaival,
Hát Oroszország biztos nem fogja aláírni, és szerintem Kína se, az egyértelmű, India se fogja, de innentől kezdve mondjuk ez ilyen kicsivel több mint 3 milliárd emberről van szó, tehát azért már majdnem a 40%-a a Földnek. Ja. Na de ők ezt rá akarják erőltetni. Azt mondják, hogy a WHO csak akkor tudja végezni normálisan a tevékenységét, hogyha szépen, engedelmesen minden ország elfogadja ezt a közbiztonsági egyezményt az ENSZ-ben. Igen. Erről egy ENSZ határozatot hoznak, hogy igazából ez a gyakorlatban, mondom, Amerikában félnek tőle a legjobban, hogy ez hogy fog működni. Igazából Oroszország ellen hoztak már pár határozatot, senki nem foglalkozik vele. Izrael ellen van szerintem 80 határozat, soha semmit nem tartottak be belőle. Senki nem foglalkozik. Ezért mondják azt, hogy a WHO WHO az ENSZ, az egy kicsit ilyen komolytalan szervezet, pedig annó, amikor 46-ban, 1946-ban létrehozták, akkor az volt a céljuk vele, hogy ez legyen az új világrendnek a központja. És a WHO egyébként az ENSZ alá tartozik. És a WHO szeretne most olyan jogosítványokat, ami átvenni, így van, hogy gyakorlatilag így van. Tehát átvenni bizonyos szerepeket, és azt szeretne a WHO elérni, hogyha ők olyan szintű döntéseket tudnának hozni, ami mindenkire érvényes. És akkor azt mondja a Tedros, várjál a WHO-nak az elnöke, azt mondja, hogy kérem szépen, ekkor és ekkor ezt a oltást kell beadni, telefon Ursula, küld az SMS-t, légy szíves, jó, itt van nektek 3 milliárd vakcina, 400 valány millióan vagyunk az Európai Unióban, és rendeltek 1,5 milliárd vakcinát, egyébként csak mondanám, és ugyanez fog folyni, természetesen. És akkor egy jó tanácsot adhatok, akkor a WHO akkor nem egészségügyi világszervezet lesz, hanem világszervezet. És a világ nagyon jó, a világszervezet, tehát az a lényeg, a mindenek fölött álló, ha elgondolod, az egész világ erre felé megy. Persze. Na most akkor a hatalmas dolgok jöttek létre, olyan konglomerátumok vannak, hogy szóval az előbb akkor beszéltünk oltási kötelezettségről, meg világjárványról, és akkor azt hiszem mindez betetőzheti a diktatúra. Íme. Vaccine mandates. And any local jurisdiction that says, oh, hell no, they're going to invoke the WHO. So when DeSantis stands up and says, no, we're not going to follow these insane mandates, and also you're not going to mutilate the genitalia of our children in the state of Florida, well, the Biden administration is going to invoke the WHO, quote, treaty. They're going to say, oh, well, the feds will say, we signed a treaty with the WHO. You are required to push mandatory vaccines because this pandemic is so much worse. You know, good thing we signed a treaty, you know, for public safety and all that. And by the way, part of this public treaty is that the WHO can order local law enforcement to go round people up who are unvaccinated and throw them into what will essentially be death camps, but they'll call them isolation camps, you know, for your own safety, but they'll be death camps. And anybody who resists at the government level, let's say the governor of Florida, DeSantis, if he resists, the federal government will invoke this treaty and potentially start sending federal, shall we say, troops or federal law enforcement. I mean, I don't know exactly what the makeup would be. Maybe federal marshals, maybe they would try to arrest Governor DeSantis. Or maybe they would, I don't know, invoke the military and say, you know, forget about posse comitatus and just throw the military into Florida and start arresting the Florida governor's administration and anybody who's unvaccinated or anybody who speaks out against vaccines, whatever. The point is, they needed this WHO treaty in place first before they unleashed the next pandemic. And that's where we're right on the verge of this WHO, quote, treaty being signed and implemented. And once this is done, the pandemic will be just immediately after that, the next pandemic. And then, of course, the next round of so-called vaccines, which you can bet the drug companies are already making them. So this is where it's all headed. And this is why it's extremely dangerous. In fact, this is shaping up to be the biggest crime against humanity, far outpacing the Nazi regime, the mass murder of 6 million Jews in World War II,
This is going to dwarf everything that has ever been seen in terms of democide and government violence against the people. This is going to be planetary scale ethnic cleansing of the human race is what this is. Röviden, ennyit az amerikai politikusokról, és egyáltalán hát az újabb elképzelésekről. Hát például gondold végig, hogy az amerikaiak mit gondolhatnak erről. Tehát Amerikában, akiknek most már kezdenek egy kicsit felébredni, és kezdenek rájönni arra, hogy hát eléggé diktatórikus helyzet felé mennek. Emlékszel arra a műsorra, amikor azt mondtuk, hogy ébresztő? Igen, és hát volt egy ébresztő film, így van, igen. És pontosan ez kell. És most ugyanezt kellene nekik csinálni. Hát azt mondja, milyen már majdnem, hogy sok esetben polgárháborús helyzet van az Egyesült Államokon belül. Texas mit mondott, hogy hát ő szívesen kilépne az Egyesült Államokból. Így van. De Florida maradni akar. De Florida maradni akar, de Floridában ott van a volt kihívója, a DeSantis, a Trumpnak, aki most már beállt a Trump mögé, egyébként nem jól szerepelt. Tehát ő volt az, aki például a Covid esetén olyan rendelkezéseket hozott, hogy eltörölte a maszkviselés, meg nem tette kötelezővé az oltást, tehát ő volt ez az ember. Erre mi hangzott el? Hát ez borzasztó hangzik, hogy felmerül ott valakibe, hogy akkor szövetségi katonákat, vagy a nemzeti gárdát kivezényeljük. Ez már egy polgárháború. És nem azért vezénylik ki, mert ott bűnös mafiózók garázdálkodnak, hanem azért, mert ha ott lennénk, mert nem vettük föl a maszkot, vagy ugyanúgy nem vettük föl, mert nem vettük föl az oltást. Bocsánat, én mindig elmondom gyorsan a japán példát, hogy igen, ott mindenki maszkot visel évtizedek óta, de nem azért, hogy visszalélegezze azt a mindenfélét, mert mondták, akik nem szeretik a maszkot, vagy tiltják a viselást. A japánok azért veszik fel, hogy ők ne fertőzzenek meg másokat. Jó, de ez is egy kultúrában más. Persze, nem kell, más egyébként más az is kiderült, hogy igazából annak nem volt semmi jelentősége, milliószor bebizonyították, hogy ennek a maszk használatnak, annak nem volt semmi. De most az amerikaiak ettől félnek, hogy nem elég, hogy ilyen a belpolitikai helyzet, nem elég, hogy a déli határon milliószámra jönnek be a bevándorlók, ehhez még hozzájárulhat az, hogy ezt a közbiztonsági egyezményt a Biden betartatja, és akkor azt mondja, hogy oké, menjen ki a Nemzeti Gárda, és tartóztassák a DeSantis, mert nem akarja betartani az intézkedéseket. Idáig jutott a Föld 2024-ben? Igen. Mutatom a nyereményeket, márciusi szám, hihetetlen, féléves előfizetés, nagyszerű, lehetetlen, vagy csak hihetetlen. És itt van a külön szám, még a 6. érzék, amivel foglalkoztunk műsorainkban is, ennek a féléves előfizetés után ezt is meg lehet nyerni. Volt már olyan nézőnk egyébként, aki mind a kettőt megnyerte, gratulálunk. Így van. És itt van László Ervin, aki ugye egy nagyszerű magyar szerző, hogyan tovább a bolygón, mármint a mi bolygónkon, a tudatos fejlődés útja, és kérdőjel van utána, mert azt hiszem, hogy ezt a kérdőjelet nagyon sokan feltehetik. És akkor nézzük a részleteket. Ki írt először tanulmányt 2020-ban az X-betegség címmel, elmondtad. És akkor hihetetlen tévékukac, hihetetlenmagazin.hu, ide kérjük a megfejtéseket, és nem csak a megfejtéseket, hanem, ahogy mondani szoktak, kultúrált formában a véleményeket is. A beküldési határidőt tessék szívesen megjegyezni, március 19-e, amiből egyenesen következik, hogy március 22-i adásunkban sorsolunk legközelebb mindazt, amit megmutattam, és akkor március 15-én megismételjük a 2018. február 16-i, én emlékszem, nagyon jó volt, Sellővarázs című műsorunkat, fantázialényekről van szó, eddig fel nem fedezett állatfajokról, és manapság mostan is felfedeznek, állítólagosan fel nem fedezettek, életben maradt őslényeket, szóval titkos kísérletek is folynak, és hát szabadon engedett vagy megszökött lényeket mutatunk be, nem sorolom tovább, és akkor új adással március 22-én jelentkezünk, mivel összesítve ez hányadik? 600. A 600. műsorunk, és megnézzük, hogy mit sikerült, és hát esetleg mit nem sikerült elérnünk ezzel a műsorfolyammal az elmúlt 13 esztendő alatt, csak mondom, nem vagyok babonás, ismerőseim sem, és a 13 az nem szerencsétlen szám.
Pénteken este 21 és 22 között Hihetetlen magazin premier. Itt a 6-os csatornán, aki nem tudja nézni a 6-os csatorna honlapján, mert a szolgáltató kivette a kínálatából, az meg tudja nézni a 6-os csatorna honlapján, ott van az élőadás címszó alatt. A következő napon fölkerül a YouTube csatornánkra az adás, kérem nézzenek bele, mert a YouTube előszeretettel sorolja hátra egyébként a műsorunkat. Ugyanakkor emellett fölkerül a Hihetetlen magazin és a Hihetetlen TV Facebook oldalra is, onnan el lehet érni. Jelen pillanatban sajnos csak a BitChute és a Rumble oldalak érhetők el, plusz értelemszerűen a Facebookon ott van fönt, mert az India videó általunk egyelőre ismert okból letiltott bennünket, tehát nem hagyott föltölteni anyagokat. Mind a két oldalon megjelennek a műsorinkhoz, meg a lap témájához kapcsolódó anyagok, itt mondhatják el a véleményüket a műsorról, illetve hát a YouTube csatornánk alatt is lehetővé tesszük a kommentelési lehetőséget, ott is mondják el a véleményüket, természetesen kultúrált formában. Megköszönjük megtisztelő figyelmüket. A felsorolt időpontokban és az ismétlésekben is nagyon remélem, hogy találkozunk. Vigyázzanak magukra, minden jót, a viszontlátásra, a viszonthallásra. Viszontlátásra! A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. A 6. érzék. Az ember sokkal több, mint a teste. Ha megtanuljuk a magasabb világok érzékelését, parafenomén, Isten emberekké válhatunk. Kilépés a fénybe. Táltos mágia, magasabb világok érzékelése. Jó omen, rossz omen. Érzék feletti szerelem. Kapcsolat az égiekkel. Angyalok vagy földön kívüliek. Tervezzünk álmokat, a tudatosan álmodók 10 parancsolata. Kozmikus kapcsolat. Mindenről és még sok más izgalmas, érdekes dologról olvashatnak a Hihetetlen magazin külön számában. Kapható az újságárusoknál.